Palaciosnak hívják. Elmesélte nekem, hogy amikor ő először hallott Móriczról, illetve Móric elméletében a Kara népről, Karamaja népről, akiről tegnap ugye Ruth Rodriguez Sotomayor tartott előadást, illetve elkezdte és majd fogja folytatni, illetve a publikációiban megjelentetni, akkor teljesen ledöbbent, az ő déd nagyapját ugyanis Tikarának hívják, és a Kara törzs leszármazottja Manuel. Tehát ez volt az, ami szinte őrült módjára erre az útra és ebbe az őrült kutatásba állította, és ma én elmondhatom, hogy Móric nyomdokain az egyik legzseniálisabb, leghozzáértőbb, legelhivatottabb kutatója ennek az egész őstörténelmünknek. Manuel magyarul is tanul, rovásírást is tanul, tervei szerint a közeljövőben szeretne hosszabb időt Magyarországon eltölteni. Ő volt az első, aki elkezdte ezeket a szakmai kapcsolatokat a magyar kutatóinkkal felvenni, természetesen a mi segítségünkkel, könyveket küldtünk ki neki, folyamatosan levelezik és képzi magát. Mikor mi kint voltunk, ő volt az, aki elvitt bennünket a Los Colorados néphez, akiknél fantasztikus volt felfedezni közös szavakat. Erről van videónk, egy csodálatos rituálét tarthattunk ketten a Colorados nép sámánjának a hatalmas sámánfa alatt. Talán van, akik már látták ezt, a Tátosok barlangja videón rajta van, ott van Manuel, aki akkor az általam kivitt pilisi földből gyakorlatilag áldozott, megevett egy darabot, és kérte az Istent, hogy így is kössön bennünket össze. Úgyhogy ez egy nagyon, nem túlzok, ha azt mondom, hogy ez egy szent pillanat, hogy ide tudtuk varázsolni Manuel Palacioszt, és amikor azt mondom, hogy varázsoljuk, vagy varázsoltuk, abszolút nem túlzok, az indulása előtt, azaz április 11-én indult Ecuadorból, 6 órával indulása előtt még nem volt biztos, hogy tud jönni. Tehát ha én azt elmesélném, azt a stressz állapotot az elmúlt 2 hónapban, amit a schengeni vízum beszerzése jelent, amikor az ekvádori kulturális minisztérium megígéri a támogatást, és utána 2 naponként visszavonta, és el kell, hogy mondjam, hogy a mi argentinai magyar nagykövetségünk Buenos Airesben teljesen megdöbbentő módon a legrugalmasabban, különleges engedély alapján eltekintett attól, hogy Manuelnek pluszban Ecuadorból Buenos Airesbe, Argentinába 2000 kilométert kelljen utazni, ugyanis ma ez az előírás Schengen miatt, hogyha nincs nagykövetség valahol, azon a hatalmas kontinensen, már pedig egyedül Argentinában van magyar nagykövetségünk, akkor mindenkinek személyesen el kell menni több országon keresztül benyújtani a vízum kérelmét. Tehát úgy szedtük össze neki a támogatást és a jegyet, és ez még egy plusz teher lett volna, és hihetetlen, csodálatos dolgok történtek, és 6 órával indulás előtt még nem volt lefoglalva a repülőjegye. Tehát tényleg... Tegnap előtt, ha jól emlékszem, de már keverednek a napok, kirohantunk érte éjszaka a repülőtérre, kicsit altattuk, és aznap jöttünk Körmendre. Úgyhogy fogadják nagyon nagy szeretettel Manuel Palacioszt. Buenos días. Quisiera agradecer, bueno, no puedo agradecer a todas las personas que me ayudaron a estar aquí en este momento, pero agradezco a todo el pueblo húngaro por hacerme sentir en casa. Jó reggelt kívánok mindenkinek, és szeretném megköszönni mindenkinek a segítségét. Ez mindenkinek nem tudom, aki segítettek, mert nincs most itt mindenki, de szeretném önöket is köszönteni. Agradezco a mi amigo el doctor Gerardo Peña por todos los consejos y apoyo que siempre me ha dado. És szeretném megköszönni külön Gerardo Peña ügyvéd úrnak azt a segítséget, amit folyamatosan kaptam tőle. Y por supuesto a estos maravillosos húngaros, Josu y Agnes, que
visitaron mi país y yo en el poco tiempo que tenía disponible pude llevarlos a un solo lugar. Mindenek előtt Ágnesnak és Győzőnek, Isten és Győzőnek is szeretném megköszönni, és nagyon örülök, hogy megismertem őket. Azt a kevés időt, amit együtt tudtunk tölteni Ecuadorban, elvittem őket azokra a helyekre, ahová el tudtam vinni. Es cierto que hubieron muchas dificultades, pero eso ya no importa, lo importante es que estoy aquí. Hát természetesen nagyon sok nehézségen mentem át, de ez az egész most már nem számít, az a lényeg, hogy itt vagyok. Así que comencemos. Tehát akkor kezdjük. América Prohibida. Elfeledett Amerika, ez lesz az előadásnak a címe. Esto es la introducción de un libro que estoy escribiendo. Ez egy könyvnek a bevezetője, amely még éppen írás alatt van. Con el mismo título, pero no puedo terminarlo hasta que no conozca bien la lengua húngara. Hát ugye ez a címe, de nem tudom addig befejezni a könyvet, amíg meg nem ismerem jól a magyar nyelvet. El doctor Gerardo Peña me regaló un diccionario, una copia de un diccionario que había pertenecido a Juan Morix. A Gerardo Peña úrtól én kaptam egy szótárt és szótárnak a másolatát, amely eredetileg Móricz János tulajdonában volt. Y eso, unido a mi interés por la lengua sumeria, hizo de que hiciera comparaciones filológicas. És hát ez nekem pont kapura jött, ugye én a sumér nyelv és a sumér nép iránt érdeklődök, és ezért ennek a szótának a segítségével is különféle filológiai elemzéseket tudok végezni. Pero soy sincero y sé que me estoy perdiendo la mitad de la esencia de la lengua, porque me estoy perdiendo la fonética. De be kell vallanom őszintén, hogy a nyelv lényegének a felét nagyjából azt elveszítem, mert a fonetika az még nem igazán az erősségem. Así que me he puesto como un compromiso, un autocompromiso, en 3 años poder dar una conferencia solo en húngaro. Tehát azt a kompromisszumot kötöttem saját magammal, hogy 3 éven belül egy olyan konferencián leszek, ahol én magyarul fogok előadni. Así. Si quieres yo. El gran mito de la conquista de América fue de que llegaron a conquistar pueblos que no tenían cultura, no tenían escritura, no tenían historia. Tehát Amerika meghódításának a köztudatban hogy az a verziója van, hogy olyan népekhez érkeztek a hódítók, akik semmiféle kultúrával, semmiféle írással nem rendelkeztek. Pero todo eso es mentira. Esto es un pequeño extracto de que lo puse y es como fuente Ruth Rodríguez Sotomayor. Esto es un pequeño extracto que tiene como fuente a Ruth Rodríguez, que ustedes pudieron conocer ayer. Természetesen az előbb elhangzott mondat az mind hazugság, tehát szó nincs arról, hogy itt írástudatlan népekről lenne szó. Ez, amit most látnak kivetítve a dián, tegnap megismerhették Ruthot, az ő könyvénekből egy kivonat. Esos son los diferentes tipos de protoescrituras americanas. Ezek a különféle amerikai írásformák elődei, tehát a mai írásformáknak az ősi formáiból egy kivonat. Los 4 primeros tipos son escrituras ideográficas o matemáticas. Az első 4 képírásokról vagy matematikai fogalmak írásáról beszélünk. La última es escritura ideográfica. Az utolsó fonética. A fonetikus írás. Si quieren profundizar, creo que Ruth Rodríguez es la mejor fuente. El trabajo de Ruth Rodríguez. Ha bárki szeretne önök közül elmélni jobban ebben a témában, akkor azt gondolom, hogy a legszakavatottabb szakértőit Ruth Rodríguez. La siguiente imagen. Este es un tipo de escritura poco conocida de los incas. Ezt a típusú írást nem ismerik a világon, az inkáknak egy írásformája. Esto viene de la fuente de Raimundo de Sangro. Régen egy régi királyságból. Raimundo de Sangro. Son pequeñas figuras Sangó nevű királyságból ered. Amarradas a cuerdas. Ezek egy olyan írásforma, ahol kötelekre különböző csomókat kötöttek. Para complementar el significado. És az általuk kifejezni kívánt kifejezéseket így rakták össze a köteleken különböző csomók segítségével. Tiquisimi fue usado principalmente en Bolivia.
Ezt az úgynevezett tikisimi írást elsősorban Bolíviában használták. La foto no es buena, pero cada símbolo tiene su significado, cada figurita tiene un significado propio. A fotó az nem a legjobb minőségű, de minden egyes jel, ami látható, külön jelentéstartalommal bír. Siguiente. Esto es escritura Mi'kmaq de Norteamérica, de los indígenas norteamericanos. Ez az írás ez Észak-Amerikából származik. En algún momento un erudito no oficial dijo de que esta escritura era muy parecida al copto egipcio y yo estoy de acuerdo. Egyszer elhangzott az a nem hivatalos vélemény, hogy ez nagyon hasonlít az egyiptomi kopt keresztény íráshoz, és Manuel egyetért ezzel. Esto unidos a ciertas pruebas o evidencia física, bueno, fotos que mostraré más adelante, revelan de que hubo una conexión Egipto-América en tiempos precolombinos. Ez a fotó, illetőleg még olyan részletek, amelyekről Manuel később beszél, bebizonyítják azt, hogy bizony volt kapcsolat az ősi egyiptomi területek és az amerikai kontinens között az ősidőkben. Esto es escritura en textiles de un pueblo de Panamá. Ez egy panamai népnek szőttesre írt írásjelei láthatóak. Ellos son llamados cuna. Őket kunának hívják. La referencia interesante también sobre el pueblo Kun o Kunat que dice Morix. Ugye érdekes párhuzam, mint a kun vagy kunád népről, amelyről Móricz is beszél. Hay mucha información sobre cada una de estas imágenes, pero creo que no se puede profundizar por ahora. Minden egyes képről én órákig tudnék beszélni, de azt gondolom, hogy most annyira mélységeiben nem tudok belemenni. Estaríamos hablando horas y horas de una sola foto. Tehát egyetlen egy fotókról órákról keresztül beszélgetnénk. Aquí está una comparación de la escritura de Tepito Tejenua, la escritura de Rapa Nui y escritura de otras culturas de Oceanía. Itt Rapa Nui, illetve különböző óceániai kultúrák írásainak az összehasonlítása látható. Se escribe con bostropedón, es decir, se alternan las líneas. Primero se empieza a la izquierda, se avanza a la derecha, en la siguiente línea se comienza a la derecha, se avanza a la izquierda y así. Ez egy ilyen spirális formában történő írás, tehát először elkezdték a bal oldalról, elkezdtek a jobb oldalra, a következő vonal, sor, az pedig a jobb oldalról a bal oldalra, és így végigmegy a vonal. Esto es una pequeña sección de un objeto arqueológico encontrado en Bolivia. Ez egy részlet egy Bolíviában talált régészeti emlékről. Tiene aproximadamente 6 tipos de escritura diferentes. Bolíviában általában, illetve ezen a darabon általában nagyjából felfedezhető, hogy 6 különböző írásforma. Esta puede ser de tipo lineal. Ez lehet írás, tehát sorírásos. Hay escritura cuneiforme. Van ékírás, ideográfica, képírás y otros tipos de escrituras no reconocidos. És más olyan írásformák, amelyekre nem tudunk magyarázatot adni. La presencia de escritura en América es un hecho. Tehát gyakorlatilag az, hogy Amerikában már a prekolumbián időkben is létezett írás, ez egy tény. Y luego hay ciertos objetos que han sido catalogados como OPARs, objetos fuera de espacio y tiempo. Vannak itt olyan tárgyak is, amelyeket úgynevezett időn és érzékelésen kívüli tárgyakként írtak le, ez például USA-ból származik a Burroughs Cave-ből. Por ejemplo, las personas que aquí saben Robásirás, ¿me podrían decir si hay una afinidad con los símbolos o no? Hát aki ismeri a rovásírást a teremben, valószínűleg meg tudja mondani, hogy azon a korongon látható jelek között van-e párhuzam. Ezek a jelek és a mi rovásírásos jeleink között. Ustedes tienen un erudito llamado Geza Varga. Van nekünk egy kutatónk, akit Varga Gézának hívnak. Es totalmente genial. Zseniális emberről beszélünk. Él está recopilando, no desde aquí, sino desde el corazón, los símbolos originales de la lengua Sikeli. Tehát a szikeri nyelvnek az eredeti szimbólumait kutatja, az értelmüket felfedte, de nem az agyával, hanem a szívével. Si no lo han leído, les invito a leerlo. Ha nem találkoztak a műveivel, akkor én felhívom a figyelmüket arra, hogy olvassák. Por favor, Geza, puedes ponerte de pie y presentarte ante tus hermanos húngaros. Géza, kérlek, állj fel és mutatkozzál be a közönségnek.
Este es un tipo de escritura que para las personas que tienen afinidad con conocimientos sobre celtas no les resultará extraña. Esta es una escritura que quienes tienen estudios sobre lenguas y escritura céltica no les parece extraña. Azok, akik a kelta nyelvvel és a kelta írással ismerkednek, vagy vannak ismereteik róla, nekik ez nem fog ismeretlenek tűnni, különösnek tűnni. Los científicos le llaman, bueno, lo han rescatado el nombre Oham. A tudósok azt a nevet adták neki, hogy Oham. Ahí están relatados el tiempo celta A kelta történelem van felvésve. en 8 estaciones. 8 különböző szekcióban. Este es un hallazgo interesante de América, de la zona de Ica en Perú. Ez egy nagyon érdekes régészeti lelet Perúban, az Inka környéki környékén. Son las piedras de Ica. Bueno, esto en esencia no es parte del Museo Cabrera, esto es de otra colección, pero es de la misma fuente. Tehát ez nem az ott Ikában található múzeumban készült ez egy kép, de ugyanolyan típusú kövek találhatók egy másik forrásból. Hay muchas figuras donde se ven humanos conviviendo con dinosaurios. Rengeteg olyan kő van, ahol emberi figurákat látunk dinoszauruszokkal együtt ábrázolva. Humanos de gran tamaño, gigantes, que cabalgan a los dinosaurios como que fueran caballos. Óriások, akik úgy ülik meg a dinoszauruszokat, mint hogyha lovak lennének, és lovagolnak rajtuk. Dinoszauruszolnak rajtuk. Es muy interesante porque muestra un mapa. Ez nagyon érdekes, ezen egy térkép található. Este mapa tiene mucha relación con las descripciones que hace Blavatsky acerca de la Tierra, bueno, ahora no recuerdo el nombre, pero la Tierra Austral. Nagyon érdekes, tehát ezen olyan referenciák találhatók, hogy a déli kontinensnek a körvonalait fedezhetjük fel, illetőleg azok a leírások, hogy hogyan is nézhetett ki ez a déli kontinens. No está confirmado, pero al parecer se retratan conexiones subterráneas. Nincs hivatalosan megerősítve, de úgy tűnik, mintha föld alatti kapcsolatokat, föld alatti alagutakat ábrázolnak. Entonces la pregunta es, ¿imaginaron los indígenas americanos a los dinosaurios? Tehát a kérdés az az, hogy vajon az amerikai indiánok kitalálták a dinoszauruszokat, a puszta képzelet szüleménye? ¿Imaginaron la conformación del globo terrestre con los mapas, con los países, continentes? Kitalálták maguktól, hogy hogyan is néz ki a földbolygó, tehát ez egy kitaláció, hogy hol helyezkednek el és hogyan a kontinensek. Hay incluso piedras donde hay operaciones quirúrgicas. Még olyan köveket is találhatunk, ahol olyan beavatkozások nyomai láthatóak, Operaciones médicas. operációt, mint hogyha az emberi testen operációt végeztek volna el. Un día conversando con el doctor Peña me hizo notar una cosa muy interesante. Egy nap, mikor beszélgettem Peña úrral, egy nagyon érdekes dologra hívta fel a figyelmemet. Hay una piedra donde se está haciendo un trasplante de corazón a una persona. Van egy kő, ahol azt látjuk, amint éppen egy személyen szívátültetést végeznek. Y está recibiendo, esta persona a la que están operando está recibiendo una transfusión de una mujer embarazada. Ez az ember, akin ezt a műtétet végzik, egy infúzió jellegű művelet van rajta végrehajtva, és az az érdekes, hogy ez a művelet egy terhes nőtől jön. Y es una cuestión lógica porque cuando la mujer está embarazada desarrolla o produce hormonas para no rechazar a la criatura que se forma en su vientre. És ez egy logikus kapcsolat, mert amikor egy nő testében fejlődik egy új élet, akkor olyan hormonokat produkál, hogy ne lökje ki a teste ezt az új életet. Si no hubieran esas hormonas en su sangre, lo rechazaría sin duda. Ha a vérében nem lennének megtalálhatók ezek a hormonok, akkor biztos, hogy kilökné a benne fejlődő életet. Entonces, si un hombre a que le están haciendo un trasplante de corazón recibe esa sangre, Ha egy ember, aki éppen szívátültetést hajtanak végre, ilyen vért kap, es evidente que no va a rechazar el corazón. teljesen evidens, hogy nem fogja ezt a szívet kilökni a szervezete. Tecnología. Ez egy technológia volt, amit így ábrázolt. Bueno, hay ciertas descripciones de lo que fue el hallazgo de las piedras de la Maná, de las que habló ayer Klaus Donner. Itt azoknak a Manában megtalált köveknek a leírása található, amiről tegnap Klaus Donner beszélt önöknek. Por eso voy a pasar rápidamente las fotos. Ezeket most gyorsan átpörgetjük, tegnap már láttuk őket.
Ayer conversábamos de que justamente este tipo de cerámica que fue hallado en el mismo emplazamiento que las piedras, Arról beszéltünk tegnap, hogy ez egy kerámia, és pont ugyanott találták meg őket, ahol az előbbi köveket. confirmaría de que quienes hicieron las piedras, al igual que la cerámica, fueron el pueblo Cara. Ezek bebizonyítják azt, hogy ugyanaz a nép, a Kara nép készítette a köveket is, illetőleg ezeket a kerámia tárgyakat is. Los Caras en América eran muy místicos. Amerikában a karák egy nagyon misztikus népcsoport volt. Hacían muchos rituales sexuales, Sok szexuális rítust folytattak, vinculados al agua incluso. még tehát a vízben is. Se tatuaban el cuerpo con símbolos. Különböző szimbólumokkal tetoválták magukat. Ahí pueden ver la clase de símbolos con que se tatuaban el cuerpo. Ezeken a szobrokon láthatóak, hogy milyen szimbólumokról beszélnek. Se alargaban el cráneo, A fejformát, tehát a koponyát megnyújtották. porque era una forma de potenciar su inteligencia y sus poderes. Ezzel adtak annak bizonyosságot, hogy milyen képességekkel és milyen intelligenciával rendelkeznek. Esos son algunos de los símbolos con los que el pueblo Cara pintaba tanto sus cuerpos como cerámicas o textiles. Itt olyan szimbólumok láthatók, amelyet a Kara nép mind a testére tetovált, mind pedig a kerámia, az általuk készített kerámia tárgyakon is megjelennek. Y yo sé que Gesa Vargas está sonriendo porque él puede leer lo que dice ahí. Hát tudom, hogy itt Varga úr mosolyog, mert ő pont el tudja olvasni, mi van odaírva. Yo espero en algunos años poder hacerlo. Remélem, egy pár éven belül én is meg fogom tudni. Vemos también presencia del símbolo de la cruz en la América precolombina. A prekolumbián idők előtti Amerikában látható, hogy a kereszt már megjelent szimbólumként. Era el símbolo de los navegantes. A kereszt a hajósoknak volt a szimbóluma. También vemos la serpiente de dos cabezas, Látjuk a kétfejű kígyót, que en lengua chilipano o lengua de los Caras amely a Kara nép nyelvén se dice sala. úgy mondják, hogy szalá. Mint a mi zalánk. Ahí está la explicación de cómo algo de la historia de la colección Crespi. Ez a dia arról beszél, némely információval szolgáltat a Crespi kollekcióról. Hay una historia oficial, pero aparentemente nunca fue confirmada por el padre Crespi. Van ennek egy hivatalos verzió is, de ezt a Crespi atya soha nem erősítette meg. He escuchado cientos de historias, Manuel több száz sztorit hallott erről, desde que es parte de un botín nazi hogy ő egy ilyen náci társuláshoz tartozna, hasta que el padre Crespi le dio fotos a los nativos para que hicieran réplicas, fotos de libros de arte. egészen addig, hogy a Crespi atya különböző régi könyveknek a fotóit adta a helyi indiánoknak, hogy arról készítsenek másolatokat. Muchas veces se vendían estas piezas por poco dinero. Nagyon sokszor ezeket a nagyértékű tárgyakat semmi pénzért kiárusították. Así que la lógica es, si el oro es más valioso en pepitas, ¿por qué fundirlo y hacer piezas que va a ser después muy difícil comercializarlas? Tehát gyakorlatilag itt felmerül az a kérdés, hogy ha maga az arany az egy nagyon értékes dolog, akkor tulajdonképpen miért is készítenének tárgyakat belőle, amelyeket a később nem lehet kereskedelmi forgalomba hozni. Sin embargo, vieron dos personas muy cercanas a Crespi. Volt két személy, aki viszont nagyon közel állt Crespi atyához. Uno fue Gabriel D'Annunzio Baraldi, Az egyikük között Gabriel D'Annunzio Baraldi, un investigador ítalo-brasileño. ez egy olasz-brazil kutató. Y él descubrió una ciudad perdida en Brasil llamada Ingrejíli. Ő felfedezett egy elveszett város Brazíliában, melynek a neve Ingrehill. Estaba bajo muchos metros de tierra y habían columnas con escritura cuneiforme. Vastag földréteggel volt befedve ez a város, és azokon az oszlopokon, amiket talált, ott ékírásos vésetek voltak. El otro amigo de Crespi fue el coronel Wendell Stevens. A Crespi atya másik barátja, Wendell Stevens. Wendell Stevens ezredes volt. Él ya falleció, Meghalt, pero tuvo la gentileza de cederme los derechos de sus fotos. de gondoskodott arról, hogy átadta nekem a fényképei bemutatásának a jogát. Entonces a esta persona el padre Crespi le contó
una versión de cómo halló las piezas de la colección. Ezeknek az embereknek a Crespi atya elmondta saját verzióját, hogy találta ezeket a köveket, amelyek a kollekció részét képezik. Ahí está, en la descripción está, para no cansarlos leyendo. Itt majd el lehet olvasni a prezentációban, hogy ne fárasszuk az olvasókat. Lo importante es que nuevamente se encuentran tanto estas piezas, entre comillas, extrañas, A fontos az, hogy mostanában olyan különös, idézőjelben vett különös tárgyakat találnak, elég sokat, ajenas a la civilización cara. amelyek a Kárá civilizáció meglehetősen messze állnak. Sin embargo, se las encuentra con otros objetos que son reconocibles como civilización cara. Ennek ellenére ezeket fizikailag együtt találják olyan tárgyakkal, amelyekről bebizonyosolt a Kara civilizációhoz tartoznak. Según la versión oficial, por supuesto. Persze ez is egy hivatalos verzió. Por ejemplo, hay tikis, que son grandes tótems de madera, Például fából készült nagy totemek, chalatfa, családfa. chalatfa. Que algunas fotos del padre Crespi con una placa que tiene 56 caracteres. Itt van egy fotó a Crespi atyáról, kezében tart egy olyan lemezt, amelyen 56 karakter látható jel. La lógica de la epigrafía es que cada símbolo tiene un significado propio. Ennek a lemeznek a logikája, hogy minden egyes rávésett jelnek saját jelentése van. ¿Es esa opción o la otra opción es que sea un alfabeto? Vagy egy másik opció, hogy ez egy ABC. Dos posibilidades hay. O es un alfabeto o cada símbolo es una idea propia. Tehát ez a két feltevés van most, hogy ott egy komplett ABC-t lehet látni, vagy pedig egymástól különálló jelentéssel bíró jeleket. Hubo un científico hindú que dijo que tenían afinidad con el Brahmi, con la escritura Brahmi de India. Volt egy olyan tudós, aki úgy gondolta, hogy az indiai bráhmi írással áll ez összefüggésben. Eso es Brahmi. Ez, amit most látnak, ez a bráhmi írás. Yo no veo ninguna relación con el Brahmi. Ő személy szerint semmilyen kapcsolatot nem lát a kettő között. Posiblemente debamos sentarnos muchas horas con Geza Valószínűleg hosszú órákon keresztül le kéne ülnünk Gézával és törni a fejünket. y tratar de utilizando la escritura Sikeli, És hát megpróbálni megfejteni, interpretarlas. és kitalálni, hogy vajon mit is jelenthetnek ezek a jelek. Estas son. Ok. Nuevamente se repite un símbolo que es la pirámide. Itt is megint csak megjelenik a piramis a szemmel. ¿Por qué se repite tanto la pirámide? Mi az oka annak, hogy ilyen sokszor látjuk ezt a szimbólumot? Vinculada al sol, justamente. Ugye, és mindig együtt látjuk őket, tehát a szemet és a piramist. Y es que justamente, según lo que he descubierto, Ez azért van, bueno, no descubierto, estudiado más bien, porque no hay nada nuevo bajo el sol. tehát igazából még nem jöttem rá lényegére, de most tanulmányozom. El triángulo es una representación del sol en la tierra. A háromszög az a földre vetülő napot jelképezi. Como el triángulo con la punta para arriba. Ugye felfelé mutat a háromszög csúcsa. Por eso el volcán es una representación del sol en la tierra también. Miután tehát egy vulkánt is jelöl, tehát a vulkánok a napot testesítik meg a Földön. En la parte de arriba de la pirámide hay un elefante. A piramis felső részén, a szem alatt, a nap alatt egy elefántot látunk. Y a veces las personas dicen que en América no hubo elefantes. Ugye az a köztudatban az van, hogy Amerikában nem voltak elefántok. Pero en la península de Santa Elena se han descubierto muchos esqueletos de mastodontes americanos. A Santa Elena félszigeten sok masztodon csontvázat is le lehetett találtak. Mucho más grande que un elefante, pero parecido. Sokkal nagyobb, mint egy elefánt, de hasonlatos hozzá. Junto a esta pieza que es de piedra hay una pieza metálica muy interesante. Ez a kőből készült piramis mellett a jobb oldalt egy fémből készült tárgyat látunk, amely nagyon érdekes. Yo les pongo nombres para que me sirvan como referencia. Fogok néhány nevet felsorolni referenciaként. Y esta se llama el rey del mundo. Őt úgy hívják, hogy a világura. Podemos ver a una persona sentada en un trono. Egy trónon ülő szemét látunk. Tenemos a los lados de él dos serpientes.
Mellette mindkét oldalán két kígyó, lo que representaría dos linajes. amely két vonalat jelöl, Como habló ayer la investigadora Ruth Rodríguez, mint ahogy tegnap Ruth Rodríguez elmondta önöknek. tanto el linaje solar como el linaje lunar. Az egyik a nap vonalat jelöli, a másik pedig a hold vonalat. Y justamente debajo de sus manos hay dos rostros, A keze alatt pedig két arc látható. y muy diferenciados. Nagyon különbözőek. Uno tiene cráneo dolicocéfalo Az egyiknek egy széltében eltorzított koponya látható, y el otro tiene el cráneo braquicéfalo. a másiknak pedig fölülről összenyomott. El uno es racialmente muy afín a los indígenas americanos. Az egyik a rassz szempontjából nagyon hasonlít az indián benszülöttekhez. El otro tiene una afinidad tiene incluso barba. Egy másiknak még szakálla is van. Estas son algunas otras piezas de la colección Crespi, como una corona y algo que parece un bastón de mando o un instrumento musical. Itt Crespi atya látható más tárgyakkal, például a jobb oldali az valószínűleg egy olyan eszköz volt, amivel zenéltek, amit az előbb láthattok. Vemos del lado derecho tres símbolos Jobbra 3 szimbólum látható, que son afines a culturas conocidas tanto en Europa como en Asia. és ezeket a szimbólumokat a világon szinte mindenhol ismerik. Yo he visto este mismo artefacto reconocido como arte etrusco. Etrusco. Tehát a baloldali az egy etruszk tárgyat jelöl. Miren el tamaño de la corona. Nézzék meg, hogy mekkora korona van Crespi atya feje felett tartva. Debería haber sido una cabeza muy grande para esa corona. Valószínűleg elég nagy fej kellett ahhoz, hogy rátehessék ezt a koronát. Para quienes no quieran aceptar la teoría de los gigantes, Akik nem akarják az óriások elméletét elfogadni, entonces esto podría ser una especie de faldita. tehát ez lehet akár egy kis szoknya is, egy mini szoknya. Estos son fotos que tomé. Se supone que al fallecer el padre Crespi, las piezas fueron compradas en su totalidad por el Banco Central del Ecuador, filial Cuenca. Mikor Padre Crespi meghalt, akkor a kollekciót felvásárolta a Ecuadori Központi Bank Cuencai fiókja. Cuando me presenté ahí en el año 2009, Mikor 2009-ben én oda elmentem, con una buena recomendación de dos instituciones culturales, és vittem magammal 2 kulturális intézménynek az ajánlását, me dejaron llegar hasta la reserva y tomar fotografías. beengedtek egészen odáig, ahol ezeket őrzik, és ők készítettek fotókat. Esas son fotografías tomadas en el 2009 de la actual colección Crespi. Tehát ezek a fotók 2009-ben készültek, Manuel készítette őket. Esta pieza que ven ahí es interesante, Ez, amit most látnak, ez egy érdekes tárgy. porque la persona que me estaba enseñando puso papeles encima. Aki megmutatta nekem ezt, papírokat helyezett el a tárgy tetején. Yo le pregunté, ¿por qué le pone papeles encima? ¿Es tan interesante? Megkérdeztem, hogy miért tesz papírokat erre a tárgyra. Me dice, no, eso no sirve, eso ya lo íbamos a botar. Azt mondja, hát azért, mert ez semmire való, ezt ki fogjuk dobni, tehát ez nem jó semmire. Y aquí hay un elefante. És ott van egy elefánt. Aquí hay una serie de animales. Qué lástima que las otras fotos no salieron bien. Sok állat, különböző állatok találhatók rajta, sajnos nehezen vehető ki a fotóból, de higgyék el, hogy az van rajta. Ahí está lo que vendría a ser el acta de cuando el 9 de julio de 1980 1980. július 9-én por 10.667.210 sucres, körülbelül 10 millió szukre el padre Félix Roya, Felix Roya atya, rector de la Casa Salesiana de Cuenca, le vendió al doctor Alejandro Vintimilla a Cuencai Szalézi egyháznak a képviselője eladta ezeket a tárgyakat az ott megnevezett la személynek. colección, Az egész kollekciót. donde dice que de acuerdo al inventario existen 5.000 piezas, Azt mondják, hogy a leltárban 5000 tárgy van. de las cuales habían sido separadas las que carecían de valor arqueológico, Ezekből kivették azokat, amelyek szerintük nem rendelkeztek régészeti értékkel. las que no interesaron al banco, Gyakorlatilag ami a bankot nem érdekelte. principalmente las piezas metálicas. Főleg a fémből készült tárgyakat.
Hasta el año 97 seguían, ¿Cuánto sería eso en dólares actuales? 10 pesos. no sé, sería $400, $400. pero con la inflación. Pues. Tehát a mostani értéken ez a 10 millió szukra, ez $400, USA dollár. En esa época de haber sido alrededor de $5,000, posiblemente, o menos. Összehasonlításképpen akkor, amikor ez történt, akkor nagyjából $5,000 beszélünk. Gracias a un amigo Köszönhetem egy barátomnak, pude estar en las bodegas de la parroquia María Auxiliadora. bemehettem ide, ami most látható a fotón, ebbe a blogba, Y se tomaron estas fotos. és elkészültek ezek a fotók. Tienen todavía gran cantidad de fotos, piezas metálicas. A fotón is látható, hogy itt egymásra halmozva vannak hát sok tárgy. Muchas de ellas estaban en el techo aguantando lluvia y sol. Ezek közül sokat tetőnek használták, hogy leárnyékolják magukat és eső ellen. Yo les pregunté que por qué no hacían un pequeño museo para honrar la memoria del padre Crespi. Hát én megkérdeztem őket, hogy miért nem hoznak létre egy kis múzeumot, hogy Crespi hagyatékot őrizzék. Me contestaron que lo que interesaba del padre Crespi está en el Banco Central, el resto es solo chatarra. Azt válaszolták, hogy ami érdekes a Crespi kollekcióból, az a banknál van, a többi az csak hulladék. Aquí hay algunas iconografías que van a servir para hacer unas comparaciones más adelante. Bueno, ustedes sí las conocen, son afines a su cosmovisión. Itt különböző ikonográfiai ábrázolások láthatóak, amelyeket majd későbbi tanulmányok során az összehasonlításokhoz lehet használni. Nisroch, Sumer, Babilon és Hettita tárgyakról. Nisroch y el árbol de la vida, Ezeket tegnap is látható, hogy jobb oldalt az életfa látható. Anunnaki. Anunnaki. Esto es interesante. Ez érdekes, ez a dia. Esto es un segmento de una pieza de la Esto es un segmento de una pieza de la colección Crespi. Ez egy darab, egy részlet a Crespi kollekció egyik tárgyából. Tardé bastante tiempo en compararlo con el escudo ecuatoriano. Nagyon sok időt töltöttem azzal, hogy összehasonlítsam a rajta látható ábrát az Ecuadori köztársaság címerével. El cóndor, la posición del cóndor en el escudo ecuatoriano A címeren látható kondornak a helyzete, kondorkeselyű helyzete, es muy específica. nagyon speciális. No se repite en otro escudo de los países andinos. Ebben a formában nem látható más andokbeli országnak a címerein. Porque a veces la cabeza está hacia el otro lado, a veces está más abajo o más arriba. Tehát a fejnél van különösen eltérések, hogy néha a másik oldalra néz, van, hogy fentebb van, hogy lentebb van, de pont ilyen formában nem található meg máshol. Pero si eso no es suficiente, De elég volt ahhoz, hogy vemos las ramas de olivo y laurel hogy a szobron látható babérkoszorú repetidas. megismétlődik. Tehát látható a párhuzam a címer és a szobor hasonló része között. La pregunta es, A kérdés felvetül, hogy estas piezas fueron hechas posteriormente a la realización o confección del escudo. tehát, hogy ezeket a tárgyakat azután hozták létre, hogy már összeállt az ekvadori címer, Y si fueron hechas antes, és hogyha előtte történt, quiere decir que las personas que lo hicieron o diseñaron tenían conocimiento de estas piezas. az azt jelenti, hogy ha azok a személyek, akik ezt létrehozták, akkor ők már ismerték ezeket a tárgyakat. La esencia del escudo ecuatoriano fue diseñada por José Joaquín de Olmedo. Az ekvadori címet José Joaquín de Olmedo rakta össze. Hay muchas preguntas sobre esta pieza todavía, muchos interrogantes. Nagyon sok kérdés, megválaszolatlan kérdés van még ezzel a tárgyal kapcsolatban. Otra cosa interesante Egy másik érdekes dolog, es que el personaje que ustedes ven aquí hogy az a személy, aki ott látszik, se llama Ahaukin Cawil. úgy hívják, hogy Ahauki Cawin. En la cultura maya se le llama pie de serpiente Cawil. A maja kultúrában úgy hívják, hogy Cawin kígyónak a lába. Es el dios del sol. Ő az a napkirály, napisten. Entre los mayas siempre era una representación algo grotesca, como una especie de monstruo que en vez de piernas tenía el cuerpo de serpiente. Tehát a maja tárgyaknál felelhető egy ilyen eltorzított ábrázolás, és nagyon sok helyen látható az, hogy nem lábakat ábrázoltak személyeknek, hanem kígyókat. Este es el emblema.
Ez az embléma is ilyen. Un cetro de serpiente invertida. Egy magába kifelé forduló kígyó látható. Arriba como una especie de abanico. A tetején van egy ilyen legyezőszerű tárgy. Acá se lo puede ver mejor. Ott a lenti ábrán ez jobban látszik. Y vemos que el mismo personaje está junto a Nisroch y a Inanna. Látszik, hogy az a két személy, aki ott van, azok ugyanazok. Dioses de la religión sumeria, de la cosmovisión sumeria. A sumér hitvilágból származó istenek. En la lengua chilipano, A chilipánó nyelven Shumir significa Shu, cordillera, azt jelenti, hogy a Shu az egy hegylánc, y Mir o Mirá, conocimiento. a Mir vagy Mirá az pedig az ismeretet jelenti. Shumir en lengua chilipano significaría el conocimiento de las cordilleras o la sabiduría que viene de las cordilleras. Tehát ezen a nyelven akkor a kettőt összetéve ez azt jelenti, hogy a hegyek ismerete. Incluso hasta ahora en la zona de la Azuay y el Cañar, las provincias de Azuay y Cañar, Még a mai napig is a ekvadori Azuay és Cañar megyékben existe una zona llamada Shumir y un cerro llamado Shumir. van egy hegylánc, illetőleg van egy zóna, amely Shumir nevet visel. Pero antiguamente, cuando estaban los Cañares, De ezelőtt, amikor még a Cañarik éltek azon a környéken, toda esa zona se llamaba Shumir. az egész környéket Sumirnak hívták. Aquí vemos el padre Crespi y la persona que ustedes ven al lado en la foto de abajo, él se llama Paul Chessman. Itt látható Crespi atya, és a lenti fotón pedig Paul Chessman nevű úr. Él fue director del área científica de Brigham Young University. Ő volt De la Universidad Brigham Young, fue director del área científica. tehát a Brigham Young Egyetemnek volt az igazgatója, a dékánja. Es la Universidad Mormona. Ez a Mormon Egyetem. Él viajaba por todo esta foto está en un museo en Centroamérica, en Estados Unidos. Például ezt a fotót egy amerikai múzeumban készítették róla. Museo de la Universidad Brigham Young. Ennek a Mormon Egyetemnek a saját múzeumában. Y la descripción dice, pieza encontrada en Centroamérica. A rajta láthatók az írás azt mondja, hogy Közép-Amerikában talált tárgy. Pero podemos ver que es en el mismo lugar donde está el padre Crespi. De látható, hogy ez a fotó pont ott készült, ahol egyébként Crespi atyával is. Incluso los colores de la pared. Még a fal színezete is ugyanaz. Entonces esta pieza no fue allá en Centroamérica, Tehát akkor ezt nem Közép-Amerikában sino találták, en Ecuador. hanem Ecuadorban. Y tiene que regresar también. És vissza is kell térnie Ecuadorba. Aquí un poco, voy a ir pasando fotos rápidamente porque esto es parte del trabajo de epigrafía o desciframiento epigráfico. Most sok fotót látunk, és gyorsan átpörgeti Manuel őket. Primero se separa entre lenguas o culturas o grupos con escritura afín o similar. Itt olyan népekről beszélünk, amelyeknek hasonló írásmódjuk volt. Luego se separa en tablas por símbolos similares. Utána a hasonló jelek szerint csoportosítjuk ezeket a nyelveket. No solo en América, sino en todo el mundo. De nem csak Amerikában, hanem a világ minden tájáról. Luego se separa por valores fonéticos similares. Itt pedig a hasonló fonetikai jelentéssel bíró szempontból csoportosítva láthatóak a jelek. Luego por formas similares. Itt pedig hasonló forma szerint Por la kinéznek. forma esencial. A lényegi forma szerint. Por ejemplo, si yo pongo mi mano así, Tehát, hogyha kezemet így tartom, la forma esencial es una L hacia la... a lényeg egy L betűt formázó No, entonces, kar. eso se llama simplificación geométrica. Ezt úgy hívják, hogy geometriai egyszerűsítés. Y me ayudó bastante para entender cómo funcionaba la escritura en América. Ezzel a módszer, ez nagyon nagy segítséget nyújtott ez a módszer Manuelnek, hogy megértse, hogy hogyan működtek az amerikai írások. Porque la esencia de los caracteres siempre está ahí, pero es adornada con formas y ornamentos, ¿no? Minden egyes jelben maga az írás lényege az megtalálható, de az egyik jel így van cifrázva, a másik pedig amúgy. Lo mismo pasa con la escritura tanto de Bolivia, Ugyanezt történik a bolíviai írással, Harapan y la escritura Rongo Rongo de Isla de Pascua. és a Húsvét-szigeteki Rongo írással is. Ese fue mi primer acercamiento a la escritura magiar. Hát ez volt az első közelítésem a magyar íráshoz.
Pido disculpas por los errores que pueda tener. És hát előre is elnézést kérek a hibákért, amelyek esetleg benne vannak. Estaba buscando escritura afín a lo que estaba descifrando. Megfejtendő írásokat kerestem, Y los dos ganadores fueron escritura caria de Anatolia y Magyar. és a két nyertes az anatóliai írás, illetőleg a magyar írás volt. Son los que tienen más afinidad. Ezek az, amelyek a legkifinomultabbak. Entonces el segundo punto fue entender. A második lépés az volt, hogy megértsem. Se ocupa mucho tiempo en escribir 3 caracteres en una línea. Nagyon sok időt lehet azzal eltölteni, hogy egy sorban leírjunk akár csak 3 jelet is. Entonces, por ende, no es una escritura fonética, sino ideográfica, Pont ezért nem fonetikus írással foglalkozom, hanem képírással. donde hay más meticulosidad. Itt több lehetőség van. Entonces se quiere transmitir una idea más grande en menos símbolos. Tehát egy nagyobb ötletet szeretnének átadni egy szimbólumban, viszont a szimbolika maga annyira nem fontos, hanem az az ötlet, az az idea, amit képvisel a jel. Entonces no estaba funcionando ninguna de las dos escrituras, ni Cario ni Magyar. Hát aztán rájöttem, hogy ez a megközelítés se a magyar, se a káreírás nem működik. Otra cosa que no funcionaba era cómo se combinaban los símbolos. A másik dolog, ami nem működött, hogy hogyan lehet kombinálni ezeket a szimbólumokat egymással. Cuando digo cómo se combinan los símbolos, me refiero a esto. Amikor arról beszélek, hogy hogyan lehet kombinálni a szimbólumokat, akkor erről beszélek, ami ott látható most a dián. Pero todo eso tuvo un buen resultado cuando conocí a Geza Varga. De aztán ez az egész kikristályosodott, megvilágosodott, amikor megismertem Varga Gézát. Porque había tanto una escritura que era ideográfica como una escritura que se aglutinaba. Tehát található olyan írás is, ami ideográfia, tehát képírás, illetőleg gondolatírás, illetve egy olyan, ami egy ilyen összerovott írás. Entonces ahí es importante, eso fue realmente importante para entender que los petroglifos que podemos encontrar en América no son solo símbolos sin sentido. Ez nagyon fontos volt megérteni ahhoz, hogy az Amerikában található petroglifek, tehát azok a kövek, amelyeket tegnap is láttunk, ezek nem egyszerűen csak szimbólumok. Aquí, por ejemplo, ven de lo que tengo, de las fotos que tengo, que a veces no son en buena resolución, Itt például hát sajnos nem mindig jó a fotó felbontása. la identificación de los símbolos. Itt található a szimbólumoknak a megfejtése. Se repite nuevamente lo mismo, es decir, se divide o se encapsula al símbolo en recuadros. Hát itt megint az látható, hogy két megközelítés van, hogy vagy szétrovás van, vagy pedig összerovás van ezekben a szimbólumokban. Quizás siguiendo el mismo sistema de cartucho en Egipto, de los jeroglíficos egipcios. Ez ugyanazt az elvet követi, mint az egyiptomi hieroglifák. Es para aislar una idea, un significado. Tehát, hogy egy jelentéssel, egy jelentés tartalmat egy szimbólum testesít meg. Y que no se lea como un todo, És nem lehet ez egészet egyszerre egyben elolvasni, mint a como mai la írásban. escritura fonética o silábica. Tehát nem fonetikus és nem szótagírásról beszélünk. Ustedes vieron hace un rato la placa de 56 caracteres. Az előbbiekben láthatták önök az 56 jelet tartalmazó lemezt. Y esos son los caracteres. Ezek azok a jelek, amelyek a lemezen láthatóak. Esa es otra pieza metálica Ez is egy fémből készült lemez, donde vemos repetidos los mismos elementos tanto a la izquierda como a la derecha. Itt balról és jobb oldalon, mindkét oldalon ugyanazokat a jeleket láthatjuk, mint az előzőekben bemutatott ábrákon. Durante los equinoccios, A nap equinoccio, sí, equinoccios son los dos de köszönöm, a napi egyenlőség idején, ya. Ubicado en el lugar llamado Catequilla, ez egy Katekígyen nevű helyen el que helyezték. hablaba Klaus Don ayer, donde decía de que el GPS, donde era el sitio, la mitad del mundo para los indígenas. Erről tegnap beszélt Klaus Don, amikor arról beszélt, hogy hol volt a világ közepe az indiánok szerint. Donde hay un megalito que muestra no solo la forma de la tierra, sino la inclinación. Ahol van ez a megalit, amely nem csak a földnek a formáját, hanem a dőlésszögét is jelöli. A Estando en tengelynek. este lugar,
durante los equinoccios. Volt ezen a helyen a napi egyenlőségek idején. Si uno mira para el cielo, Ha valaki fölnéz ilyenkor az égre, se produce un extraño fenómeno que es ver cierta área del firmamento como espejo. egy nagyon érdekes jelenséggel találkozik, hogy ennek a helynek egy része, mint hogyha tükörré változna. Ese fenómeno también se ve en otros lugares del mundo. Ilyen jelenséggel a világ más részén is Pero találkozhatunk, si algún día van a Ecuador de hogyha egyszer Ecuadorban majd para algún día de los equinoccios, en tiempo de los equinoccios, napi egyenlőség idején, les invito a ir a Catequilla. ha ott járnak, akkor én meghívom őket Katekiába. Ustedes ven repetido ciertas constelaciones tanto del lado derecho como del lado izquierdo. Tehát különböző konstellációkat lehet mind bal oldalt, mind pedig jobb oldalt látni ilyenkor. No he buscado explicación, pero no me han dado por qué se produce ese fenómeno. Ő keresett már erre magyarázatot, de a mai napig nem talált rá, hogy hogyan is jön létre ez a jelenség. Pero quizás esta placa está indicando eso, De lehetséges, hogy ez a lemez ez pont erre fog magyarázatot que los adni. mismos elementos se repiten tanto del lado derecho como del lado izquierdo. Ugyanazok az elemek láthatóak mind a bal oldalon, mind pedig a jobb oldalon. Esta es una placa que se denominó pirámide de jaguares, Ez egy olyan lemez, amelyet úgy neveztünk el, hogy Jaguar piramis. que igualmente se repiten los mastodontes en la parte de abajo. Az ábra alsó részén szintén láthatóak masztodonok. Aquí hay una línea de escritura Ott van egy vonal írással, y lo que hice fue identificar o tratar de identificar los símbolos de ahí con dos tipos de escritura. két különböző írással próbáltuk megfejteni a jelentést. Cario de Anatolia y Magyar. Ez az anatóliai kárió, illetőleg a magyar nyelvvel. Bueno, falta mucho todavía. Ningún trabajo está concluido. Meg nagyon sok munka van hátra, még nincsen befejezett mű. Tengo que aprender la lengua húngara, eso es un deber. Hát meg kell tanulnom a magyar nyelvet, ez egy kötelezettségem. Porque en el sistema que yo utilizo Mert abban a rendszerben, amellyel én dolgozom, veo los significados, muy aparte de la lengua, veo los significados que se repiten entre las culturas y pueblos. tehát ha a nyelvtől magától elvonatkoztatunk, akkor ő felfedezi azt a jelentéstartalmat, amely különböző kultúrákban megismétlődik mindenhol a Földön. Por ejemplo, el triángulo como símbolo del sol. Például a napszimbólumaként használt piramis, háromszög, Aquí puede ser nap, lehet, hogy itt nap, en quechua puede ser inti, kecsua nyelven inti, en chilipano turinap. csilipánó nyelven pedig turinap. Pero en esencia busco el significado concreto, el significado muy aparte de la lengua. De a lényeg az, hogy nagyon a jelentés tartalma koncentrál, és nem az, hogy melyik nyelven éppen hogy mondják ezt. Porque la vinculación con el símbolo permite que tú entiendas el significado, aunque no entiendas la lengua. Mert a szimbólumokkal felelhető kapcsolat lehetővé teszi, hogy megértsük magát a szimbólumot, anélkül, hogy a nyelvet egyébként megértenénk. Pero la lengua ayuda mucho. De hát természetesen a nyelvismeret azért sokat segít. Aquí voy a poner algunas hojas de mi cuaderno de trabajo. Itt például Manuel munkájából láthatóak oldalak. Vemos el cinto que tiene, el cinto, el cinturón. Van az őv, ami látható ezen a figurán. Hay dos símbolos. Két szimbólum látható. Ya, el de arriba, en lengua chilipano se dice quichá o quich. A felső csilipánú nyelven úgy mondják, hogy kicsua o vagy kics. Y significa mitad. És azt jelenti, hogy valaminek a fele. Es cuando alguien tiene algo y luego tiene dos partes. Ha valakinek van valami, az két részre oszlik. Y el segundo símbolo, que es un símbolo femenino, A második szimbólum egy női szimbólum. significa, se lee to, Úgy olvassák, hogy to, tierra, territorio. és azt jelenti, hogy föld, terület. Entonces ahí diría Quito, tierra de la mitad. Tehát ebből összerakva én azt mondanám, hogy Quito a föld közepe. Que no es una ciudad solamente, ¿no? Es un territorio. Tanto 7 grados al norte como 7 grados al sur de la línea equinoccial. Ez nem csak egy város Quito, ez egy terület, és az egyenlítő két része osztja, északi szélesség 7 fok és déli szélesség 7 fok között terül el. Por ejemplo, de esta pieza en específico dijeron de que la habían traído como un botín en 1950 por ahí, ¿no? Azt mondják, hogy ezt a tárgyat 1950-ben találták meg, Que no podía ser allá aquí en Ecuador. amely nem lehetett itt Ecuadorban. Era imposible.
Ez lehetetlen. No hay ninguna referencia sobre eso. Sehol nem olvasható referencia erről. Sin embargo, en González Suárez hay una pequeña referencia a una pieza similar, o en todo caso con similares características. González Suárez művében azért láttam valamilyen kis utalást, de nem pont erre, hanem egy ehhez nagyon hasonlatos. En otra pieza donde se ve al personaje de frente, pueden darse cuenta que tiene en esta área una gema. En el centro de la mitra, tiene una gema, una piedra preciosa. A szobor fején látható sisak közepén egy drága kő van. Dice, los chilis de Quito, chilis o chilis de Quito, A kitói silik, ez van ráírva, como los reyes de Texcoco, mint a Kúpó királyai, llevaban una esmeralda colgada sobre la frente. egy smaragdot viseltek, amely a homlokukra volt helyezve. Luego, dos párrafos más abajo, Két bekezdéssel lejjebb, dice, cuando estos descubrieron las costas de Ecuador, se refiere a los españoles, mikor ők felfedezték a ekvadori partokat, az ők itt a spanyolokat jelöli. encontraron en la provincia de Manabí A Manabí tartományt találtak, estatuas de piedra de dimensiones considerables, hatalmas méretű kőszobrokkal találkoztak ott. con adornos y atributos semejantes en apariencia Olyan díszítés volt rajta, amely hasonlatos a las vestiduras sagradas que se usan en las ceremonias del culto católico. azokhoz a ruhákhoz, ahhoz a viselethez, amelyeket a katolikus különböző rítusok során használnak. Pues algunas llevaban un tocado parecido a la mitra. Például volt olyan, akin egy olyan viselet volt a fején, amelyet itt is láthatunk ezen a szobron. Entonces está posicionando esa pieza afín al territorio americano. Tehát ez a darab ez valahol azon a időben, azon a környéken keletkezhetett. Luego, gracias a otra foto que me enviaron, una persona anónima, Kaptam egy másik fotót is, que le agradezco mucho. No lo cito porque no le he pedido permiso para citarlo. egy anonim személytől, akinek a nevét azért nem mondom el, mert nem kértem tőle engedélyt, hogy elmondjam a nevét. Pero viene una comparación de los símbolos que están De szimbólumok összehasonlítása látható, en esa área amely a kép alján, tehát a padlón lévő szimbólumokról beszélünk, con el sumerio lineal. a sumér jelekkel. Bueno, ahí está en inglés, ustedes pueden leerlo. Angolul van, tehát elolvashatják. También está traducida la otra parte. A másik részét lefordítottam. El problema que debo solucionar es cómo se realiza la lectura global. Amire még nem sikerült rájönni, hogy hogyan lehetne ezt egy globális nyelven De izquierda a értetni. derecha, de derecha a izquierda, de abajo hacia arriba. Tehát jobbról balra, balról jobbra, föntről lefele, lentről felfele, hogyan is van ez. Sin embargo, la ventaja del lenguaje ideográfico A képírásnak az előnye viszont, es que no importa. hogy ez nem számít, hogy milyen irányban van. El hijo del sol descansa aquí, A napfia itt pihen. en el reino de la mitad. A világ felének a közepén. El símbolo transmite y también transporta. Ez a szimbólum, ez utaztat is, illetőleg gondolatot is átad számunkra. Debo aclarar que es solo una interpretación. Ez csak egy feltételezés, egy interpretáció. El símbolo da una idea y yo lo que hago es concadenar todas las ideas. Tehát a szimbólum maga egy gondolat, amit én csinálok, hogy ehhez a gondolathoz társítom az oda tartozó dolgokat. No, mi lectura puede ser errónea, pero al menos se está haciendo algo. Tehát lehet, hogy tévesek a nézeteim, de legalább csinálok valamit. Porque a veces en mi país es muy fácil decir, no, eso no es aquí, olvídelo. Mert az én országomban nagyon sokszor elhangzik, hogy hát ez nem ide való dolog, ezt felejtsd el. Bueno, el símbolo transmite. Y Amit a también szimbólum átad, lo que separa la vida de la muerte es tan solo un símbolo. hogy ami az életet és a halált elválasztja, az csak egy szimbólum. Quien sea poseedor de los símbolos puede ver con los ojos espirituales. Akinek a birtokában vannak a szimbólumok, ő spirituális Quien sea szemekkel. poseedor de los símbolos ya no existe la muerte. Akinek a tulajdonában vannak a szimbólumok, számára a halál nem létezik. El mejor regalo para los descendientes del Hijo del Sol A nap fiai leszármazottjainak a legjobb ajándéka es el conocimiento escrito, sin tiempo ni fin. az írás ismerete idő és tér nélkül.
En esta tierra, Ezen a földön el Padre, az Atya, el Jefe, a Főnök el Hijo del Sol, és a Napfia abre el camino al reino que está entre el cielo y la tierra, megnyitja az utat a királyságnak, amely a föld és az ég között van. cuya entrada no conduce a ningún lugar material. Ez a bejárat semmilyen materiális helyhez nem vezet. Y está ubicada bajo escombros que bajaron de la montaña. És a hegy ormokon található, amelyek a földcsúszamlások kapcsán szoktak leomlani. Es el camino que está bajo otro camino, Ez egy olyan út, amely egy másik út alatt található, que no puede verse con simples ojos o a simple vista. amely így egyszerű látással a szemeinkkel nem fedezhető fel. Es solo una interpretación de los símbolos descifrados. Ez egy interpretációja a megfejtett szimbólumoknak. Igual, yo sé que Gesa podrá ayudarnos más. Meg vagyok róla győződve, hogy Géza itt is segítségemben lesz majd. Tienes que ir a Ecuador, Gesa. Hát Ecuadorban majd el kell látogatnia. Bueno, estos también son de otra placa, ¿no? Ez egy másik lemezről származó jelek és figurák. Estos son símbolos reconocibles como del pueblo Cara. Ezek olyan szimbólumok, amelyek a Kara néptől származnak. En diferentes petroglifos en la costa. A tengerparton talált különböző köveken láthatóak. Dice el abate Bracer de Borbourg, no estoy de acuerdo con la imposición de muchas cosas que hicieron los religiosos en la época de la colonia. Nem értek minden olyan dologgal egyet, amelyet a vallás nevében végeztek a kolonizációs időszakban. Pero entre muchas cosas hay algunas pequeñas cosas que pueden rescatarse. De egy-két dologra érdemes odafigyelni. Porque a veces emitían un criterio intentando desvirtuar algo. Tehát néha olyan kritériumokat szabtak, hogy valaminek a jelentőségét kisebbítsék. O lo ponían para que parezca ridículo. Vagy úgy állították be, hogy ez nevetségesnek tűnjön. Como por ejemplo, ¿quién iba a pensar de que los guaraníes y carios en América, caras en América eran los carios de Europa? Például ki gondolta azt, hogy a Kara nép Amerikában ugyanaz volt, mint a karák itt Európában. Como dice aquí, Mint ahogy itt is lehet olvasni. un comentario a pie de página. Itt egy kommentár olvasható erről. Dice, el nombre de los caras o carios, después que ellos desaparecieron, se conservó aplicado a un gran número de ciudades y de lugares en el Asia Menor, en África y en la India, pero en ninguna parte se difundió tanto como en América, donde más de 1000 nombres de pueblos, de tribus, de ciudades y algunos sitios tenían el afijo car, cal, gal, etc. En la época de Colón y entre esos nombres encontraréis todos los que los carios habían dejado en Asia. Tehát a lényeg, hogy a Kara nép eltűnésekor az ő nyomdokaik, az ő feltűnésük az megtalálható Európában is, illetőleg Ázsiában, de olyan nagy számosságban, mint Amerikában sehol máshol nem lelhető fel természetesen. Entonces a veces es importante revisar todas las fuentes, Tehát fontos, hogy minden egyes forrásnak utána járjunk, porque hay información valiosa. mert ott értékes információk láthatóak. Puede ser, hay que desentrañar, abrir, sacar. Tehát bele kell mászni a dolgokba, aztán kijönni, aztán megint belemászni, megint kijönni. Puede quedar solo una pequeña semilla, pero eso sirve. És lehet, hogy egyszer csak egy kis apró pici dologra fogunk rábukkanni, viszont pont az lesz a segítségünkre. Estos símbolos, Ezek az ábrák, luego en el desciframiento. itt látható azoknak az ábráknak a Y megfejtése. para el desciframiento tengo que coger el símbolo Én úgy dolgozom, hogy bal oldalt látható maga a szimbólum, y diseccionarlo en los caracteres básicos, és alapkarakterekre bontom szét a bonyolult szimbólumokat. donde sea coherente como escritura. És ehhez megpróbálom a mai írást társítani. Entonces un dibujo sin sentido aparentemente, Tehát egy látszólag jelentéstartalommal nem bíró rajzolat, tiene un significado coherente. rájövök, hogy akár 40-50 különböző jelentése is lehet. Entonces yo me preguntaba, ¿por qué camuflar la escritura como figuras zoomórficas? És megkérdeztem magamtól, hogy miért rejtik el az írást figurák és jelek mögé. Y la respuesta me vino también a través de la escritura siqueya. És aztán ez csak megjött a válasz erre. Ustedes saben que a partir del reinado de Isván Tudják, hogy a István királyságától fogva se prohibió la escritura robás. a rovásírást betiltották. Conozco muy poco de la historia
Én nagyon keveset ismerek a magyar történelemből, pero sé que tuvieron que camuflar de alguna manera la escritura. de azt tudom, hogy el kellett rejteni az írást valamilyen módon. La misma razón pasó en América. Ugyanezt történt Amerikában is. Posiblemente 1000, 2000, 3000 años antes de la llegada de los españoles. Lehet, hogy 1000, 2000 vagy 3000 évvel a spanyolok érkezése előtt. Posiblemente para evitar que sus enemigos pudieran descifrar la escritura. Valószínűleg azért, hogy az ellenségeik megfejthessék az írásoknak a jelentését. Hogy elkerüljék azt, hogy megfejthessék. Esto es colección Crespi nuevamente. Ez megint csak a Crespi kollekcióból származik. He cogido una de las placas metálicas y la he dibujado para que se vean mejor los símbolos. Ezek is arany, lemezek, aranyfigurák, és ezeket lerajzolta Manuel, hogy a jeleket jobban lehessen látni. Tenemos dos reptiles Ott van két hüllő, y un ser muy alto, casi de tamaño de un elefante. és egy nagyon magas lény, amely majdnem akkora, mint egy elefánt. Y luego dos seres tipo fantasmales. És két olyan lény, amely szellemlénynek tűnik. Yo me preguntaba si por si acaso Azt kérdeztem, hogy talán az a másik ott az, este podría ser el aglutinado de símbolos para significar talto, chamán o algo así. hogy azok a jelek vajon olyanok, mint a mi rovásírásunkban az összerovás, tehát egymással összekapcsolt jelek, hogy táltosokra utalhatnak, vagy sámánokra utalhatnak vajon. No sé, yo solo puse ahí, por eso puse un signo de interrogación. Nem tudom ezt biztosan, ezt csak lerajzoltam oda és mellé kérdőjeleket. Esto, bueno, es un mapa lítico. Ez egy mappa, egy térkép. Cuando lo descifré, Amikor ezt megfejtettem, salían muchas ideas y yo decía, ya me estoy volviendo loco. annyi ötlet jutott eszembe, hogy azt mondtam magamnak, hogy most már beleőrülök ebbe. No sé de dónde vienen tantas tonterías. Nem tudom, hogy ennyi hülyeség az honnan jöhet. Aquí hay muchas descripciones de cosas que debe ver uno en un camino. Tehát itt rengeteg olyan jel látható, amelyet mindenki a saját útját járva tud megfejteni. Por ejemplo, construcciones de piedra de ciertas características específicas. Például olyan kövekből álló konstrukciók, amelyek nagyon különös jellegzetességekkel bírnak. O accesos a través de cascadas. Vagy például vízeséseken keresztüli bejáratok. Entonces yo decía, ya me estoy imaginando demasiadas cosas. És akkor azt mondtam magamnak, hogy most már túl sokat képzelgek. Sin embargo, cuando años después utilicé ese desciframiento para guiarme dentro de una cueva, De évekkel később, amikor bementem egy barlangba, használtam ezeket a szimbólumokat ahhoz, hogy utat mutassanak nekem. se confirmaron los datos en un 80%. És gyakorlatilag az ott található jeleknek, az ott található jelekről szóló elképzelésemek a 80%-a az igaznak bizonyult. El otro 20% no, Hát a maradék 20 az nem, porque todavía no he llegado ahí. mert azt még nem tudtam megfejteni. Entonces, estos son otros símbolos, pero afines. ¿Cuál es? Este, yo me olvido. Ok, arriba decía, esto fue encontrado en la provincia del Oro. Tehát ezt már láttuk az előbb, ezt az Son ábrát. símbolos también afines a la cultura cara. Ez a Kára kultúra végnapjai idézi. El pueblo cara tuvo una expansión muy grande en América. A Kára nép Amerikában nagyon nagy birodalmat hozott létre, nagyon messzire jutottak el. Cuando llegaron a Ecuador fundaron una playa con el nombre, o una ciudad con el nombre Hokai. Amikor Ecuadorba érkeztek, tegnap ugye beszéltünk erről, ők alapították meg a magyarul Jókai, spanyolul Hokai névvel illetett várost az ecuadori tengerparton, También Caracas. illetve a Karakéz öblöt. Esto es en el lado del Pacífico. Ez a csendes óceán. Pero leyendo también libros antiguos de Venezuela, Venezuelai régi könyveket olvasva, también se fundaron otro pueblo allá. ott is, Y llamado exactamente igual, Caracas. ott is létrehoztak, ott is letelepedtek, és ott is volt Karakéz nevű településük. Con el tiempo se transformó en Caracas, que es la capital. Most ebből a mai nap a Caracas lett. Estos símbolos Venezuela fővárosa. me resulta, o los puedo descifrar. Ezeket a szimbólumokat meg tudom fejteni. Del lado de acá no. A jobb oldaliról beszélünk most. Como solo tengo
Este dibujo no sé si eran parte de un mismo cuerpo o en qué circunstancias se encontraron las piezas. Mivel csak ez az egy rajzom van, ezért nem tudom, hogy ez része egy valami nagyobb tárgynak, vagy egy kőből, csak egy rajzolat. Porque si fueran una misma roca escrita de lado y lado, De hogyha például ugyanarra a körről beszélünk, de mindkét oldalán írásjelek lennének találhatók, de un lado símbolos ideográficos y de los otros los geométricos, egyik oldalon ideográfiai, tehát gondolatírásjelek, a másik oldalon pedig geográfiai jelek. de ahora en adelante cuando escriban algo que perdure muchos años, escríbanlo en dos idiomas siempre. Innentől fogva, hogyha olyan írásra találkozunk, amelyik hosszú éveken keresztül fölmarad, akkor mindig azt látjuk, hogy mindkét nyelven írottak a üzenetek. Así 10.000 años después, si es que se acaba esta civilización, los futuros arqueólogos, 10.000, 100.000, 200.000, 1.000.000 de años después, a los futuros arqueólogos les resulte más fácil entender lo que escribimos. És így azoknak a jövőbeni régészeknek, akik majd ezek az emlékekkel találkoznak 10.000, 100.000, 1 millió, akárhány év múlva, így könnyebb dolguk lesz, amikor megfejtik. Si en una misma piedra hay diferentes tipos de escritura, se tiene una clave ya. Hogyha ugyanazon a kövön két típusú írás található, akkor ez már egy kulcsot ad a megfejtéshez. Este es un ejemplo de cómo funciona la simplificación geométrica. Ez egy olyan példa, hogy hogyan is működik a geometriai egyszerűsítés. Vemos muchas figuras. Nagyon sok ábra látható. Podríamos darle muchas interpretaciones. Nagyon sokféleképpen lehet ezeket értelmezni. Pero ¿qué pasaría si simplificamos eso a caracteres? De mi történik, amikor leegyszerűsítjük ezeket egyszerű jelekké? Entonces ya podemos entenderlo como una escritura, Így meg tudjuk érteni az írást. descifrarlo. Meg tudjuk fejteni a jelentését. Todavía está el obstáculo de entender cómo se lee globalmente. Még abba az akadályba beleütközünk, hogy egyébként ezt normális módon összességében hogyan tudjuk elolvasni. Pero al menos ya hay un indicio. De már legalábbis szétbontva megértjük a dolgot. Esta es otra que la esta aquí la denominé placa Einstein. Ezt a lemezt úgy hívtam, hogy Isten lemez, én adtam neki ezt a nevet. Y se realiza el mismo sistema. Ugyanez a rendszer látható rajta, mint az előző ábrán. Los caracteres A karakterek, se simplifican a su mínima expresión visual hogyha ha minimális vizuális jelentésére lebontjuk, y se leen como caracteres. akkor úgy olvassuk őket, mint önálló karakterek. Bueno, agradezco, voy a mostrarles ahora algunas fotos Örülök, hogy megmutathatom önöknek néhány fotót de otra de las facetas de lo que investigo. arról, amivel kapcsolatban kutatásokat végzek. Esas son comparaciones de lenguas del viejo mundo y lenguas andinas. A régi világ és az indiai és az andokbeli világok írásainak az összehasonlítása látható, tehát az andokbeli országok. Mírenlo mientras yo busco unos archivos que les quiero mostrar. Most éppen meg akarom önöknek mutatni valamit, addig nézzék ezt az ábrát, ezt a táblázatot. Bueno, aquí pueden ver que hay una comparación entre el magiar, utilizando un diccionario magiar español que fue de propiedad de Morix. Itt a Móricz János tulajdonában álló magyar-spanyol szótár alapján állítottam össze ezt a táblázatot, bal oldalt a magyar leírás látható, és elnézést kért előre, ha nem korrekt minden magyarul. Lo que denomino andino tardío, que es el runasimi, Középen egy andokbeli nyelv, illetve silipánu nyelv látható mellette, y el andino temprano o xilipano. illetve a silipánu az egy korai nyelv volt. Xili es rey, panu lengua. Sili azt jelenti, hogy király, pánu azt jelenti, hogy nyelv. Y en la última está la raíz lexical común. Az utolsó oszlopban pedig a lexikális gyökere látható a szónak, tehát a szótő. Por ejemplo, el primer ejemplo en APA, Például az első példa az apa. podría decirse de que en todos los idiomas se dice APA, ¿no? O pa. Mondhatjuk, hogy minden nyelven azt mondjuk, hogy apa vagy pa. Pero por ejemplo, en el ejemplo de Ara, De az ara például, ennél a példánál, en Aymara Aru y en Quechua Ari, Aymarán és Quechuán Aru vagy Ari-nak mondjuk. comienza a ser más evidente que hay una relación lingüística. Itt már látjuk azért evidensebb, hogy egy kapocs, egy nyelvi kapocs látható. Esto es un pequeño ejemplo nada más. Van ott egy jó pár példa még ebben a táblázatban. Lo mismo hay en cara, brazo.
például kar, y car, que puede ser guerrero, vagy pedig kar, amely harcost is jelenthet. y en chilipano carán, que es araña, A silipánú nyelven pedig karánke. un linaje, por supuesto, un linaje. O acá, por ejemplo, ¿cómo lo leen? Chaxa, chasca, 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 Csaszka. chasca, Kacsa? Hol? Csacska. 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 chasca, Csacska vagy mellé az van írva spanyol szószátyár. Tehát ilyen que es una persona que habla mucho. Tehát egy ember, aki lukat beszél, a másik hassába sokat beszél. Y en quechua el chasqui es un correo parlante. Ez kecsó nyelven is hasonló, csaszki. Bueno, a veces llevaban otro tipo de mensaje. Egy olyan ember, aki nagyon sokat beszél folyamatosan, ezt jelenti kecsó nyelven. El siguiente ejemplo también con la raíz chip o chip. Csip. ¿eh? Chiptes. Csípés. Csípés. Csipesz. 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 Ruha. Tú léelo. Csipesz. Csipesz. Por eso les digo que me estoy perdiendo la parte fonética de la comparación. Na ezért mondtam azt, hogy a fonetikai részét azt a nyelvnek nem annyira tudom. Es necesario aprender la lengua húngara, totalmente necesario. És egyszerűen elkerülhetetlen, hogy megtanuljak magyarul. Si no, solo un acercamiento filológico. Legalább valamilyen filológiai szempontú közelítés miatt. Pero se vislumbra algo, imagínense cuando aprenda la lengua. De valami már dereng, úgyhogy gondolják csak el, amikor tényleg megtanulom a nyelvet. Entonces, chipti en quechua, chipti peñicar. Megcsípni, csípni, Chipti, csípti. chipti. Kecsó nyelven csípni, ugye magyarul csípni, amikor valakit megcsípnek. El ejemplo de Colina Cerro. Ándale. Sí, ya, léelo. Tehát a domb a következő. En chilipano du. Csilipánú nyelven ez du. Yo leo en chilipano, tú lo lees en maya. Sí. Ya, ok. Jadón, pesado. Jadino, ahogar. Chilipano. Hadaró magyarul. Ez hadinó csilipánú nyelven. Sí, léelo tú ahí. Tehát had például, vagy hadar, tehát aki ugye gyorsan beszél, egy olyan személy, aki gyakorlatilag a szavakat úgy összefűzi, hogy más nem érti, hadaró, ezek mind olyan jelentésebb bírnak, mint a csilipánúban, például a hadino. Ez szó szerint az mondani, hogy megfojtani, tehát hogy valaki úgy mondja a szavakat, hogy majdnem megfordítólag a másikat megfojtja vele. Ayer me enteré de una cosa interesante. Tegnap egy érdekes dologról találkoztam. Conversando con mi amigo Soltan, Mikor velem beszélgetett, él me decía de que puertita se dice capuca. Capuca. tehát elmondtam Manuelnek, tegnap beszélgettünk, hogy a kapuka, így mondjuk azt a kicsinyítő képzővel a kaput. En chilipano, capuca es el ojo, la entrada al alma. Csilipánú nyelven a kapuka az a szemet jelenti, amelyen keresztül a lélekbe belátunk. Tehát ilyen értelemben a kis kaput. Nem a jogi kiskapukra gondolom. Léelo tú. Sí, léelo. A következő példa pedig a lobban, tehát mikor a tűz fellobban, valaki tüzet lobbant. En chilipano, lu es arder. Csilipánú nyelven a lú az tüzet gyújtani, meggyújtani valamit. Zona, mujer en chilipano. Zona. Nőstény, nő, ez a következő példánk. Pero yo he escuchado que también dicen en María Sonia. Sonia. Sonia es un nombre. No, amor. Nombre como Ahora Sonia. asszony. Asszony la mujer que le pertenece a un hombre. Ya. Tehát Zona, mujer. az asszony ugye, aki már férjezett. Aquí hay una cosa interesante. En el libro de Ida Bóbula, Itt van egy érdekes könyv, érdekes dolog Ida Bóbula könyvéből. dice que la raíz lexical o la raíz filológica de la palabra taltos Azt mondja, hogy a táltos szónak a szótöve es tutu. tutu. Y es la manera como los antiguos caras de América le decían a la vez sagrada al búho.
Ilyen névvel illették a Al ave sagrada, al ave, pájaro sagrado. tehát ilyen névvel illették a szent madarat, a karák régen, a tutúja, turul, magyarul. Los shuar dicen que la divinidad que vive dentro de las cuevas A suárok azt mondják, hogy a lent a barlangokban élő istenség es puro, es un ser puro. egy szintiszta, egy nagyon tiszta Su lény. lengua es tutu. És az ő nyelvükön ezt úgy hívják, hogy tutu. Bueno, ahí siguen viendo los ejemplos. Yo További puedo- példák láthatóak. esto es muy largo y cansado de explicar. Ez hát nagyon hosszú és nagyon fárasztó lenne ezen végigmenni, úgyhogy most az összes példát nem nézzük meg. Muchas gracias. Köszönöm a figyelmet!